Tessék elmondani, mik voltak azok az okok, és mik történtek önnel, ami miatt eljött ebből a házból? Többszöri betörés, rámtörés után kénytelen voltam elmenni, mert az életem forgott kockán, tehát azt nem vártam meg, hogy odaálljon fölém, aztán harakozzon, birkózzunk, vagy megöljenek, vagy agyonverjenek. Nagyon. Nagyon, hát azt kimondani nem lehet. Se éjjelem, se nappal nem tudtam aludni. Tehát rákényszerültem arra, hogy innen nekem el kell menni. És akkor felhívtam a polgárőrséget, és megkértem először, még próbálkoztam így rendőrségi úton, hogy többször ellenőrizni, többet járőrözni itt a vasutalat, mert töménytelen mennyiségű ember mászkál itt éjjel-nappal, éjszaka kivilágítatlan gépkocsival, kerékpárral megpakolva, zajosan, ordibálva, és hiába kértem, nem történt semmi. Annyi, hogy amikor a polgárőrség itt volt, dobtak be egy kis papírt, időpontot, aláírást, hogy na itt voltak, tudom, és akkor még Neste Gyuri volt a polgárőröknek a vezetője, és akkor a felesége vette fel a telefont, és mondta nekem, hogy miért nem jelentkezek az otthonba. És akkor hogy az mellbevágott egy kicsit, hogy egy otthonba, hát hiszen megvan nekem itt mindenem, de aztán mégis meggyőztem saját magam, hogy jön a tél, újra itt leszek egyedül, bármi történhet velem. Arról tud, hogy másokkal történtek ilyen atrocitások? Történt itt a vasút alatt más helyen is. Farkasdénnek több helyen hallottam, Eper utcában is volt rá példa. Hát ugye itt lakik a Szamburca utcán egy 10 gyerekes, 10 családos börtönből szabadult pontosan akkor, azon a tavasszal, amikor ide költöztek ők, mert előtte kilakoltatták, mert felhalmozott nekik a víz, vagy volt hosszú. Akkor másikat ledozerolták, úgy lerakták, a harmadikat meg talán Szilvási vette meg. És a rendőrök mégis tudtak valamit tenni, valami nyomot találtak? Hát megnézte a lábnyomot, lefotózta, és akkor hát mondta, most mondja meg, hogy akkor mit csináljak. És akkor mondtam neki, hogy megvette a fiam a pisztolyt, azt mondja nekem, hogy ha bejön, akkor lőjem le. Ha gondolja, hogy megvárom, hogy bejöjjön, hát én attól sokkal jobban félek. Ezt a tanácsot adta a rendőr, hogy... Azt mondta, lője le, azt mondja, hogy a fia kiviszi a szeméttelepre. Hát mondom, uram, bocsáss meg, ilyet mondani. Hát mondom, akkor miért nem lövi le maga őket sorba? Hát miért én? Hát miért kell egy szerencsétlen egyedül, tudták, hogy egyedül vagyok, persze. Terjed a hír. Hogy aztán azóta is mondta a fiam, és az mindig este. 8 órakor csörög a telefonom. Azt mondja, megint bejártak. Hátul a kerítést ott vágták ki, tehát onnan az Eper utcáról, vagy Közmétéről jött be. Szépsége, és ott állt az autó is a házuk előtt, és ott szépségesen így jöttek, mentek, közlekedtek, de közben azt mondja a fiam, oda volt készítve egy nagy csákány, kapa, meg vasvilla, hogyha megzavarják őket, akkor ők tudjanak támadni. És egyébként visszamerne ide jönni? Nem. Ide semmiféleképpen. Soha. Még az utcában sem, környékére sem. Soha. És azt tudjuk, hogy most egy öregek otthonában lakik. Tud más ilyen szeméről is, aki amiatt költözött be az otthonba? Hogyne. Tehát az jellemző a városra. Igen. Hogy több pontján is. Igen, és rendszer csinál. És ahova egyszer bementek oda, állandó jelleg. Hát itt biztos, hogy voltak 10-szer. Egyébként mit tapasztalt, hogy megnőtt a rendőri jelenlét itt az utcában, vagy egyáltalán volt rendőri jelenlét? Járőröztek, vagy? Egyáltalán nem. Egyáltalán nem. Rendőrt nem is lehetett látni az utcában, annak ellenére, hogy fontos betörések voltak. És akkor a rendőrök nyomokat kerestek, és a kutyával kijöttek? Persze. Nem. Hát mit, A cigi-csikkeket sem vizsgálták meg? Abszolút nem érdekelt. Nem mutattam neki, hogy nézze meg, ott van egy halomcsik. Nem. Érdektelen volt. Kaptam a rendőrségtől egy papírt, hogy nincs tettes, ejtjük az ügyet. Köszönöm szépen. És mit gondol, minden normálisan működik ebben a városban? Egyáltalán nem normálisan működik. Sajnos nem normálisan. Felelőtlenül, és hazudoznak, nem mondanak igazat, nem valóságnak megfelelő
tényeket tárnak az ember elé, porhintés, elterelő hadművelet van, tehát elterelik másfelé, mi buta emberek elhiszük. Ez, ami itt most Mezőkövesden, amilyen káosz van, hogy rossz a városvezetés, rossz az együttműködés, egymásra utalgatnak, ha én nem csinálom, majd a másik, majd a harmadik, aztán az visszaint az elsőnek. Azt megkezdtem, hallott arról, hogy tavasszal egy 88 éves bácsit igen, halálra Pásztor vertek bácsit itt Kövesden. ismertem. Igen, tudom. Sajnos a Vörösmarty utcában, a elit helyen. Nem természetes dolog, nem így kéne az emberekre élni az öregkorát.